Egyre mérgesebb a viszony az MSZP párbeszéd és a liberálisok között, miután Bősz Anetta múlt héten kilépett a párbeszéd frakciójából. Kunhalmi Ágnes szerint a liberálisokat felvásárolta a Fidesz. A párbeszédes Szabó Tímea szerint Fodor Gábor egy politikai élősködő. A liberális párt vezetője epeömlésnek nevezte az ilyen minősítéseket. Közben Molnár Gyula ellen saját pártja indít fegyelmit. Volt pártelnök hatáskörét túllépve járt el ebben az ügyben. Vagyis Molnár Gyulának nem volt joga aláírni a liberálisoknak 60 millió forintot ígérő szerződést. Nagyjából ez az az egy dolog, amit most már biztosan lehet tudni. De hogy a liberális Bősz Anett emiatt a pénz miatt lépett volna ki a frakcióból, arról még mindig mást állítanak a pártok. Fodor Gábor azt mondta kedden az Egyenes beszédben, hogy nem a pénzről, hanem az elvekről szólt a döntés. Sok kompromisszumot tettünk, és eljutottunk oda, amikor ez az önfeladást eredményezte volna. Itt azt gondolom, hogy az a helyes magatartás, az az elvszerű magatartás, hogyha azt mondjuk, hogy ezek a kompromisszumok a saját elveink feladásáig vezetnek, akkor már ezeket nem vállaljuk. A párbeszéd ezt másképp látja, sőt, Fodor Gáborról elég sarkosan nyilatkozott a napokban Szabó Tímea az Egyenes beszédben. Fodor Gábor egy politikai élősködő, aki azért a saját politikai teljesítményéhez képest mindig többet próbált kicsavarni a partnereiből, mint amennyi indokolt lett volna. Fodor Gábor pedig erre így vágott vissza. Én az ilyen epeömlésekre azért nem szeretnék reagálni. Miközben a párbeszéd és a liberálisok napok óta egymást osztja, addig a szocialisták eljutottak odáig, hogy Molnár Gyulának vállalnia kell a felelősséget az ellenzék újabb botrányát jelentő szerződés aláírása miatt. Híradón kereste az ügyben a volt pártelnököt, de ő nem kívánt nyilatkozni. Kunhalmi Ágnes viszont a Startban már arról beszélt, hogy igazán nem is ez a fegyelmi ügy a fontos kérdés, hanem az, ami a folyamatok mögött van. Itt úgy látszik, hogy valószínű a liberálisokat kivásárolta valaki ebből az egész szövetségből. Később meg is nevezte Kunhalmi Ágnes, hogy kire gondol. Kivásárolhatta ki? Szerintem a Fidesz. Vagy közvetlenül, vagy közvetetten, de egyértelműen a Fidesz áll mögött. Tehát ne vicceljen, uram, hát ez olyan világos, mint a, hogy ez bárki láthatja. Kunhalmi Ágnes szerint egyébként az MSZP sokkal erősebb, mint ahogy ez kívülről látszik, és leszögezte, továbbra is úgy gondolják, az együttműködésben van az erő.